hallottuk mostanában. Uh-huh. És most mi van veled jelenleg? Hát most azt gondolom, hogy most eljött az idő, hogy újra ezt a történetet akkor felelevenítsük, és akkor megtaláljam azt a jogi stábot, akivel közösen neki tudunk fogni, és ezt a rehabilitációt az ő segítségükkel valahogy megindítani, és ezért fontos lenne, hogyha megtalálhatnánk, mert próbálkoztunk itt ezeken a jogvédő szervezeteken, de csalódott vagyok egyébként miattuk, nem szeretném külön-külön kiemelni őket, így komplette tudnám mondani, hogy végig próbálkoztam mindenkin, és elutasítást kaptam vissza, vagy valakitől még az se, hanem egy válaszlevelet se kaptam vissza, hogy ez nem az ő profiuk, és sok sikert kívánnak, de nem tudnak segíteni, szóval odáig se jutottunk, hogy leüljünk akár egy ilyen asztalhoz, és akkor megosszam az információimat velük pontosan, hanem már elutasítottak. Így most jelenleg egyébként a barátnőm kezdeményezett egy gyűjtést, amiről olyan nehéz beszélni, mert tényleg távol áll tőlem, de hát az anyagi helyzetem nem teszi lehetővé, hogy egy olyan jogi stábot meg tudjak bízni, akik tényleg profin és időt számva erre összerakjuk azt az anyagot, hogy a rehabilitációnk valamilyen formában megtörténjen. Ezért indította hát talán ahol a Szabó Bencének is ment ez a gyűjtés, azon a platformon egy ilyen gyűjtést, ahol a jogi segítségre szeretnénk egy kis anyagi támogatást, hogy ezt végig tudjuk csinálni. Természetesen nem csak rólam van szó, hanem a Karcsinak is a jogi segítségéről, és hát nem tudom, ebbe esetleg kérek bárkit, hogyha tud, akkor bármivel is segítsen, amit később szeretnék mindenképp transzparensen bemutatni, hogy mire ment el az a pénz pontosan, illetve még azt mindenképp szeretném elmondani, hogy ahogy megtörténik a rehabilitációm, így mivel ez egy nyilvános gyűjtés, és ott látszik, hogy mennyi fog összejönni, annyi, amennyi majd összejön, de hogy azt mindenképp, hogyha a rehabilitációnk és a kártalanítás, amiben nagyon bízok, megtörténik, akkor azt az összeget, vagy akár többet, de azt az összeget biztos, hogy szeretném én is valaki, vagy valaminek a segítségére felajánlani. Szóval ez, én azt gondolom, egy ilyen kis átmeneti időszak, amin ezen túl szeretnék lendülni, és hogyha sikerül a rehabilitáció, akkor szeretnék ebbe az országba új életet kezdeni, és remélem, hogy egy olyan országba fogunk tudni élni a jövőbe, ahol tényleg versenypiacon, ha valaki ügyes valamibe, akkor azt tudja kamatoztatni, és én ebbe bízok, mert én azt gondolom, feltalálom magamat, de viszont szükségem van most mindenképp ahhoz a támogatáshoz, hogy a mentességhez, hogy ne legyen akadálya annak, hogyha én valami olyan helyen szeretnék elhelyezkedni, ahol szükség van erkölcsi bizonyítványra, akkor ne utasítsanak vissza, illetve nyilván az anyagi, ami kiesett nekem, az mindenképp fontos lenne, hogy egy új életnek a kezdetét meg tudjam vele indítani, úgyhogy igazából ennyi, és köszönöm a lehetőséget. Nagyon szívesen, kíváncsian várom majd a fejleményeket. Krisztián, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és mindezt elmondtad. Remélem, hogy sokan meg fogják nézni, és segítséget is fogsz kapni az állampolgároktól. Visszavárunk, hogyha ez az ügy már egy kicsit, hogy mondjam, átláthatóbb, vagy talán azon az úton indul el, ahol elvileg el kellett volna már 2013 után nyilván indulnia. Köszönöm szépen az interjút. Én is köszönöm a lehetőséget még egyszer. A nézőknek pedig köszönöm szépen a figyelmet és a türelmet. Ne felejtik, megtalálnak minket az Instagramon, a TikTokon, a Facebookon és már a Spotify-on is, sőt elindult a tagsági programunk is. Nagyjából 1 kiló kenyér áráért tudnak minket támogatni, hogy ugyanígy ebben a minőségben tudjunk tovább működni. Ne feledjék, hogyha tetszett ez a beszélgetés, nyugodtan kommenteljenek.